Sziasztok! Ebben a videóban egy olyan videót hoztam el nektek, hogy fekete-fehér igen-nemet fogunk játszani. És lesz itt is egy barátnőm, szóval abban fogjuk játszani, de ő nem akar szerepelni a videóban, csak a hangját is el fogom torzítani. Szóval csak mindjárt jön, mert elmegy gyors vécére, és azután mindjárt jön. Szóval igen, addig fekete-fehér játékot fogunk játszani, igen-nemet. Igen, addig elmondom a szabályokat. A fekete-fehér játék arról szól, hogy ha nem szabad kimondani az igen, meg a nemet neked. És ha úgymondva kérdeznek valamit, is tudom, nem tudom. A nem tudom az nem azt jelenti, hogy nem tudom. Ilyen stb. Lehet válaszolni, de ha akarjátok, nézzétek meg a videót, mert az a videó nem úgy semmi megtekintés. Szóval gyertek velem, addig egy perccel leálltam a videót, meddig jön. Addig halisztok addig. Szóval itt van. Sziasztok! Na, mondtam nektek, hogy a fehér-fekete játék, hogy igen, nemet fogjuk játszani, szóval kérdezzük. Ez egy kicsit necces lesz. Mi a kedvenc színed? A kedvenc színem? A lila. A lila. Kedvenc állatod? A kutya. Hozzá még lehet azt kérdezni, hogy tényleg, akkor meg úgy neccesebb lesz, szóval. Na, te van? Takarítani? Hát, is. Akkor mit szeretel a legjobban csinálni? Robloxozni, pihenni, meg kint lenni a szabadidőn. Tanulni szeretel? Hát, mondjuk úgy igen. Jaj! Nem áll! Jó, buktam. Akkor most én fogok tőled kérdezni, mert így amikor én bukok, akkor téged kérdezek. Szóval, mi a kedvenc színed? Piros. Tényleg? Igen. Ki mondtad? Na, szóval. Akkor van egy... Na, szóval még akkor jobban kérdezlek, mert neked a szabályt nem mondtam el. A fekete-fehér igen-nemet nem szabad kimondani az igen, meg a nemet. És onnan kezdődve úgy lehet, hogy is, nem tudom, valahogy úgy, meg így, úgy, meg ahogy akarod úgy mondani, csak az igen, meg a nemet nem mond ki. Szóval, melyik a kedvenc állatod? Is. Mi a kedvenc állatod? Ja. Kutya-macska. Kutya-macska, tényleg? Tényleg? Mondjál valamit. Tényleg? Nem mondtam. Is, meg így van. Is. Na jó. Mi a kedvenc kajád? Van pasid? Is. Szóval. Állat vagy? Is. Szóval, tovább. Mit kérdezek még, Embik? Várjatok, nem tudom, mit kérdezzek. Szóval, szeretsz focizni? Is. Szeretsz szabad időben kint lenni? Is. Szereted mit kérdezek? Anyukádat? Is. Jó. Mit mondjak még neki? Szóval, szeretsz biciklizni? Is. Jó. Szeretsz költeni pénzt? Is. Mindenre is van. Szóval, jó. Ennek a játéknak vége. Mehetsz is befele. Szóval, én addig meg itt elveszem. Ja, szóval, úristen, szóval itt a játéknak vége. És kérdezek, felelek nektek,
egy olyan lesz, hogy mondják, Embik, hogy mondják? Írtak valamit, Isten, vagy nem tudom min, és én, hogy mondják, kérdezek rá. És remélem sok megnézés lesz inkább ezen, like, meg ilyesmik, mert jó lenne ez a kis háttérkép, meg háttérkép is lesz a videón, szóval remélem sok megnézés lesz. Szóval ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett, ha tetszett nyomj egy lájkot és iratkozz fel. Na, puszi Embik!